Sziasztok! Emse vagyok. Ez az első videóm. God of Honor 2-t kezdtem el, mert sajnos kellene egy új videókártya, most nincsen rá pénzem, de most lett összerakva a számítógép, csak arra sajnos lemaradt a videókártya. Tervezem még a God of Honor 3-nak a végigvitelét, a helyszínelőknek az összes részét, de erről most ennyit. Remélhetőleg minél hamarabb fogok kapni egy videókártyát, beszerezni. Úgyhogy akkor nézzük is egyjátékos módban. Ugye, hát én eléggé gyerekcipőben járok még, de nézzünk egy átlagosat. 3rd Foreign Infantry Regiment, Team 1, call sign, Vindicator. Team 2, call sign, Marauder. Both teams are on approach to Il Royale. Situation: terrorists from the Global Revolutionary Front, led by Hernando Mendoza, threaten to blow up the nuclear reactor. Mission objective: land on the island and make your way to the cave system. It's a convenient path to the underground reactor. Hát akkor kezdjünk is bele. Nem a legszebb játék, már nem is emlékszem rá, mi van benne. Here, team, this is Vindicator. Approaching LZ. We clear to proceed, over. Roger that, Vindicator. Proceed as planned. Exercise caution. Enemy presence at LZ highly probable. Magyar a felirat, amit látjátok, úgyhogy lehet, hogy én közben is fogok beszélni. Előre is elnézést, hogyha nem a legjobb lesz a kommentár, de mondom, hogy ez az első videóm, és még gyakorolnom kell. Hát reméljük, hogy tetszeni fog. Aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Fussunk, merre futunk, arra futunk. Shift-tel futunk gyorsan, hát annyira gyorsan nem fut. Én vagyok Bullet, vagy ki a front? Hol van itt? Hol van itt? Én ennyire alak vagyok? Jó, látom. Hol van? Ja, ott van fönt. Na jó van. Megvan. Hoppá. Ne gyere már be elé. Ja, futni is kéne. Majd beszélgetnem is kéne. Hát, igen. Elnézést kérek ezért a kommentálásért, de tényleg. Azért nem olyan rossz a grafika, tehát most jó régi játékról beszélünk, nem is tudom mikor adták ki, fogalmam nincsen. Tűzolókba. Jó van. Tényleg nem tudom, hogy mi a helyzet. Azt mondom, hogy ott is van. Már meg. Hol vagyunk? Ott. Ezt kap ki, te. Ez egy kurva jó. Tiszta, mozogunk. Utás. Ezt állok ott, mint egy szent vezér. Beszarás. Emmet kell megnyomni. Azt a mindenit. Azért figyeled? Tudod ám hol vagy, mindjárt kinyírlak. Fejlövés, Na, szögölj már meg. Hiába nyomom a gombot, nem. Előre is elnézést a hangom miatt, el is felejtettem, elég szar a mikrofonom. Szeretnék majd egy normális fejhallgatós mikrofont.
egy fülest, LZ secured, Caulfield KIA. aztán meglátjuk, hogy mi lesz. We split up his plan. Hogy Marauder mennyire team fogom will be tudni one ezt man csinálni, vagy short. mennyire fog nektek Vindicator tetszeni. mission orders remain unchanged. Marauder can still achieve Úgyhogy objective Bravo. már nagyon várom, Proceed to most itt van, objective nincs egy Alpha. hónap meg karácsony, nagyon remélem, hogy Right, megszán folks, engem you a heard the lady. szentlélek, We go és as kapok planned. egy videókártyát, McCurry, you mert and Kostakis a már Marauder. 4 magas Objective procim Bravo van, are the és archives. elég szar a Locate videókártyám. Vault 7. Secure the documents inside. Nem minden Remember, fut these rajta, például a bastards Resident must Evil not 6 know az how nagyon important akadozott. these documents are. Keep your comms minimal. Don't say anything stupid. Például a Simsnek az összes Sims 3-nak az összes kiegészítője nem akadozott, tehát nem igazán érte, Nvidia-n van, Get separated, head for the underground reactor DDR3-os, de nem complex. tudom pontosan. Objective Alpha is the reactor core. Mondom, We összerakadtuk, must secure the core from enemy Aztán sabotage. The ennyi. core is safe. The forces will bring hell down on these sons of bitches. Figyelni is kéne rá, de valahogy nincs kedvem elolvasni, úgyis csak lövöldözünk, mint a hülyék. Aztán ennyi. Vindicator has landed and secured the beach. Private Emmett Caulfield, KIA. The second team, Marauder, has split off. Their objective is to secure top secret documents from the Hartalóc administration csapat. offices on the northeast of the island. Your team, Vindicator, will continue to the Nem underground bányátok, iszok reactor. egy kortyot, Mission objective, proceed through the system of caves. de ha bányátok, akkor is ittam. Na, folytassuk. Az első rész az nem lesz annyira sok, tehát lehet, hogy itt mindjárt is abba hagyom. Aztán megnézem a felvételt, aztán folytatjuk. Úgyhogy kösz, hogy néztetek, remélem tetszett, és folytatjuk. Sziasztok!